Közösség, ami formál, jelenlét, ami emel. Sziasztok! A The Manhood első adásába egy olyan izgalmas témát hoztunk be, amely nem csak engem és Zsoltot érint meg, és jelenleg foglalkozunk vele, hanem ez alapvetően egy olyan időszak, ami sok férfi életében fordulópontot jelent. Az életközépválságról van szó, amely nem csak egy krízis, hanem ugyanakkor lehetőség is. De mi történik bennünk, amikor megkérdőjeleződik minden, amit addig építettünk, és hogyan tudunk ebből új irányt találni? Tarts velünk, és nézzünk rá együtt kicsit mélyebben erre a témára. Nagyon fontos szerintem, hogy először egy kicsit beszéljünk arról, hogy honnan is ered ez a kifejezés, és hogy mit is jelent valójában, mert többféle értelmezést lehet erről látni, szerintem nagyon sok embernél máshogy csapódik le, és fontos az, hogy először tisztázzuk, mint akár nyelvészként, hogy mi is a krízis. Ugye ez egy eredetileg görög szó, és alapvetően nem egy negatív kifejezés, ez szerintem nagyon fontos. Az eredeti jelentés az döntés, vagy különbségtétel, vagy ahogy te is mondtad, Robi, egyfajta fordulat, vagy egy válság. Válság is lehet, igen. És nagyon érdekes, hogy eredeti értelmében ez a szó egy olyan fordulópontot jelöl, amelynek a kimenetele az nem meghatározott, nem előre meghatározott. Vagyis egy döntéstől, vagy egy helyzet alakulásától függ. És itt jön az, ami miatt szerintem sokan kifejezetten negatívként értelmezik. Pedig az eredeti jelentés igazából egyszerre tartalmazza a nehézséget és a lehetőség kettősségét. És erre egyébként tök érdekes, hogy például a kínai képírásban ez mind a két dolog megjelenik a képírásban, tehát maga a lehetőség is és a nehézség is. Ez azért érdekes, mert ténylegesen, ha megnézzük az ember életét, minden fordulópont, amikor változás történik, változással jár. Az ember hajlamos megélni negatívan, hogy te jó ég, ez a változás számomra nehéz, mert ki kell mozdulni a komfortzónából, megismerünk új dolgokat, változtatunk az addigi működésünket, és ebben persze ott a lehetőség, hogy egy újat hozzunk létre, azonban ez az ego a tudat számára a bizonyostól való elfordulás mindig is egy krízis, egy nehéz helyzet meglépni valami újat, egy új felé. Igen, és hát hogy miért is foglalkozunk ezzel a témával, ugye mind a ketten nagyjából egy életszakaszban vagy egy korban vagyunk. Ugye ez az életközépi válság, vagy ahogy az angol kifejezés, a midlife crisis is mondja, ez tényleg egyfajta életközépi jelenség. Nagyon fontos, hogy ez nem egy depresszió, lehet egy mentális állapot, de inkább egy úgymond tünetegyüttes, tehát egy életszakasz jellemzője. Nagyon fontos szerintem az is, hogy a krízis, amit az előbb mondtam, hogy nem feltétlenül negatív, ez lehet egy fordulópont, egy változás, lehet rossz, hogyha mondjuk az ember benne marad. Tehát ha benne ragadsz, és nem tudsz kimozdulni, nem érted, hogy miért történik, benne ragadsz, tehetetlenséget érzel, céltalanságot érzel, viszont hogyha tudatosan éled meg, akkor ez egy nagyon, nagyon frankó személyiségi, egy személyiségi változás, egy fejlődés is lehet. Tehát, hogyha benne ragadsz, akkor lehet rossz, viszont hogyha megérted, helyén kezeled, ki tudsz belőle mozdulni, és úgy használod fel ezt az időszakot, hogy az előnyödre fejlődés, akkor ez egy jó dolog lehet. Gondoljunk csak arra, hogy alapvetően ez a krízis nem kimondottan az életközépválságra vonatkozik, csak ha megnézzük pszichológiailag az ember életét, van ez a kifejezés, hogy normatív krízis, ami azokra fordulópontokra, természetes életciklusváltásokra vonatkozik, ami az emberi élet, az emberi létezés természetes velejárója. Gondoljunk csak egy gyermekre, amikor a szülei szerető öleléséből kikerül a szociális közegbe, óvoda, iskola, vagy arra, amikor kamaszodik az önállóvá válás, az éretté válás, vagy az első szeretett hölgyével, vagy a sokadik hölgyével házasságra adja a fejét, és megnősül, és elköteleződik egy társ mellett, vagy apává válik. Ezek mind-mind hasonló természetes fordulópontok, krízis helyzetek, ahol egy új életszakasz kezdődik.
Igen, és nagyon érdekes szerintem az, hogy ahogy te is mondod, hogy minden életszakasznak megvannak a szép dolgai, a pozitív oldalai, a jó élmények, meg megvannak a nehézségek is. És igazából szerintem ezek a különböző életszakaszok határán bekövetkező, nem is tudom, hát akkor mondjuk így, hogy válságok, vagy változások, ezek akkor tudnak nagyon nehezek lenni, meg akkor tudnak elakadást okozni, hogyha azt érzed, hogy az új életszakasz által, amik jönnek, új célok, vagy új helyzetek, azokat még a régiekkel akarod megoldani, vagy a régi, korábbi céljaidat nem sikerült elérni, és azokat próbálod most elérni, most megvalósítani, viszont már egy új életszakaszban vagy, egy új környezetben, új szerepek jöttek be, ahogy te is mondtad, akár apa szerep, vagy bármi más, viszont ugye az új életszakasz már másról szól, tehát te már nem most fogod megoldani a tinédzser időszakodban kitűzött célokat adott esetben, vagy azokat a problémákat. Ezek már lehet, hogy elavultak, meg már te se ugyanaz az ember vagy, ugye? Igen, ez egy fontos szempont. Köszi, hogy említed, mert én is hasonlóan gondolom, hogy itt az életközép válságban, amikor az ember egy új szakaszba lép, nem igazán tudja azt megoldani a régi megküzdési stratégiákkal. És talán ezért is sokan krízisként élik meg, hogy hogyan tudok egy új identitást létrehozni. Most a saját magam esetéről beszélve, itt vagyok 43 évesen, fölépítettem egy jó karriert, ugye nagyon sok multivállalatot megjártam vezetőként, évtizedes vezetői múlttal rendelkezem, 3 gyönyörű gyermekem van, tehát apaként fölépítettem egy jó apai létet, a feleségemmel most már 20 éve vagyunk idén együtt, szóval van egy nagyon jó társas kapcsolatom, szép nagy családi házban élünk, tehát azt mondanám, hogy úgy elértem mindent. De mégiscsak azt érzem, hogy van tovább, és ebbe a továbbba van nekem már több éve vennem az, hogy adni az embereknek emberközpontúlag, és ezért is végeztem el még 6 évvel ezelőtt a coach, akkor szereztem meg a coach képesítést, 3 éve a terapeuta képesítést, mert mindezek úgy éreztem, hogy szükségesek hozzáadnak ahhoz, hogy kibontakozzak. Viszont a kibontakozás az, amit az eddig énemmel, a régi énemmel nem igazán tudtam, hogy megvalósítani. Nem tudom, hogy és ezt én valóban válságként, volt időszak, hogy válságként értem meg, hogy hogyan leszek egy vállalati alkalmazottból, apaként, férjként, egy coach, egy önálló coach, egy terapeuta, egy saját vállalkozással, saját bizniszsel. Ez számomra nagyon sokáig elképzelhetetlen volt. És igen, itt van az, hogy a régi működésemmel, a régi megküzdési stratégiáimmal ezt az újat nem tudom felépíteni. Igen, és ez tök jó, hogy belevitted ezeket a személyes szálakat is, és hogy beszéltél arról, hogy miket értél el, mert ugye az ember minden életszakaszában vannak célok. Jó esetben ezeket maga határozza meg, de van, hogy mondjuk gyerekként, tinédzserként, akár még a szülei, később jó esetben már nem. De hát vannak úgynevezett ilyen saját célok, meg mondhatjuk, hogy külső célok, és azt, hogy ezeket melyik életszakaszban, vagy akár mostanra mennyiben sikerül elérni, ez szerintem nagyban kihat arra, hogy ebben az életszakaszban az életközép folyamán, vagy az életközépi válság során, hogy érzed magad. Mert ugye az egyik nagy kiváltó ok az pont ez lehet, hogy egyfajta céltalanság, elakadásérzés alakul ki az emberben. Aztán jó esetben ez nem állandósul, még jobb esetben szembenézel vele, és megpróbálod tudatosan megnézni azt, hogy mik azok a célok, amiket már elengedhetsz, mik azok, amiket elértél, ezekkel boldog vagy, és mik azok a célok, amik esetleg tovább mennek, és mik esetleg az új céljaid. Szerintem ez nagyon fontos, hogy legyen egy ilyen folytonosság, mert van egy ilyen tök jó analógia szerintem erre az életközépi válságra, most már akkor tényleg nevezzük így, hogy
nekem a fejemben ez kicsit olyan, mint amikor a hegymászó elindul egy ilyen hegyen fölfele, ugye mész előre, visznek a céljaid, látod a hegy tetejét, a hegycsúcsot, mögötte az eget. De nagyon világosak a célok. Ahogy mondtam, vagy te találtad ki magadnak, mit szeretnél elérni az életbe. Karrier, család, beutazni a világot, megtanulni 5-6 nyelvet, bármi lehet, vagy hangszereken játszani, meg lehetnek olyan célok, amiket a szüleid, a társadalom, stb. Tesznek rád, és akkor ezeket így cipeled. És egy darabig nagyon tisztán látod a célt. Aztán szépen mindenféle küzdelmek során felérsz a csúcsra, és elindulsz lefele. Most ezt nem kell egyből úgy értelmezni szerintem, hogy akkor innentől már B oldal az egy lejtmenet, hanem egyszerűen teljesen más megélések, más életminőség, más célok. Viszont innentől kezdve, pont azért, mert tehát elérted a fő célodat, ami sok embernél tényleg az, hogy nem tudom én, elvégez ilyen-olyan iskolát, ilyen-olyan képesítést, karriert épít, családot alapít, gyerekei lesznek, stb. És amikor ezek megvannak, akkor körülnéz, és mint abban a John Travolta-s mémbe széttárja a karjait, hogy na akkor most gyerekek, most akkor mi van, hogyan tovább? És sokan itt ragadnak meg. Nagyon fontos szerintem az, hogy amikor célokról beszélünk, akkor ott milyen a sikerélmény. A sikernek az élménye, tehát hogy, mert ugye többféle siker lehet olyan siker, amit te valamit elhatároztál, te megéled azt a sikert, és lehet olyan siker, amit egy külső körülmény okoz. Tehát akkor érzed magad sikeresnek, ha elismernek mondjuk a kollégáid, akkor érzed magad sikeresnek, ha szeret a feleséged, vagy akkor érzed magad sikeresnek, hogyha, nem tudom, én most a múltamba visszatekintek, egy kiállítás, fotókiállítás megnyitó, mondjuk megtapsoltak. Ezek külső visszajelzései a sikernek, tehát egy külső hatás kell ahhoz, hogy te azt a sikert megéld. De vannak olyan sikerélmények, amit te magad egyedül is meg tudsz élni, és ezek szerintem, amik segíthetnek abban, hogy egy ilyen elakadásnál tovább lendülj. Mert nincs szükséged arra, hogy egy külső tényező határozza meg, hogy te most jól érzed magad sikeresnek, elérted a célod, vagy sem. Annyira jó, hogy ezt felhozod, mert a sikerek valóban megtévesztőek lehetnek egy ember számára, hogy pontosan mi is az a siker. Az a siker az én sikerem, belülről jön, az én definícióm, vagy kívülről, mert azt gondolom, hogy azáltal leszek sikeres, hogy elismerést kapok a környezetemtől. Ha visszatekintek az alkalmazotti múltamra, vezetőként jellemzően a pályámon a feljebb lépés mögött igazán a bizonyítását. És ez nagyon sokáig, a 30-as évek közepéig igazából az apám felé, hogy érezze, hogy elismerjen, és azt mondja, hogy igen, fiam, büszke vagyok rád, hogy idáig vitted. Alapvetően nekem egy nehezebb múltam volt vele, mert nem azzal a szeretetnyelvvel fordult felém, ami számomra igazán mutatta, hogy ő szeret, és gondoskodik, és elismer, és mondom, a 30-as évek közepéig azon küzdöttem, hogy bebizonyítsam, hogy én elég jó vagyok, szerethető vagyok, feljebb lépek a ranglétrán, na, elég jó vagyok már, és a perfekcionizmusom, hogy bizonyítsam, hogy érek valamit. És ez az, amire aztán rádöbbentem, hogy alapvetően láttam, hogy amit csinálok, értéket nyújt az emberek számára, de legbelül az önvalóm számára nem ez volt a siker definíciója. És vezetőként is, amikor volt egy üzleti siker, nekem nem az volt a siker. Nekem az igazi siker az volt, amikor a nekem dolgozó embereknek tudtam segíteni, és láttam, hogy eljutnak egy magasabb szintre, és ezért is végeztem ott alapvetően a coachingot, hogy tudjak az embereimnek először segíteni, majd utána másoknak a cégen belül, hogy feljebb lépjenek, hogy meglépjék a önmagukat, és elérjék azt, amire előtte nem gondolták azt. És na ekkor döbbentem rá, hogy ez az én sikerem, amikor valakinek segítek A-ból B-be eljutni. Akkor döbbentem rá, hogy nem biztos, hogy az életút, amit ott alkalmazottként vittem, vagy csináltam, bármilyen pozícióban is, az teljes mértékben én vagyok. Ha bár én voltam, de az önvalóm. És ez nagyon érdekes téma számomra, hogy amikor éljük az életünket, és csináljuk a napi dolgokat,
ez az életközép számomra pont az a fordulópont, ahol lehetőséged van visszatekinteni, és egy konklúziót készíteni, hogy ebből mindegyik én voltam, de mi az az önvaló, amivel tovább szeretnék menni. Nem tudom, erről te mit gondolsz? Hát igen, erre nagyon tudok kapcsolódni egyébként, mert most így visszagondolva, én is egy teljes szívből mondhatom, hogy egy szeretetteljes családban nőttem fel, de azért visszagondolva mindig ott volt egy egészséges szülői elvárás, ami a teljesítményekre vonatkozott. Tehát, hogy valamilyen szinten azért teljesítsek a suliba, nem volt elvárás a kitűnő bizonyítvány szerencsére, de azért jól kellett tanulnom, pont azért, mert mindig mondták a szüleim, hogy majd középiskola, gimnázium, egyetem, mert úgy lehet majd jó munkát találni, stb. Tehát azért az előző generációnak, a szüleink generációjának azt gondolom, hogy sokkal fontosabb, konkrétan ilyen életbe vágó dolog volt a stabilitás. Mert ugye ők egy olyan világban nőttek fel, ami bizonyos szempontból stabil volt, tehát ez a kőkemény több évtizedes kommunizmus, de ők ugye azt is szokták meg, hogy egész életükben egy munkahelyen dolgoztak, és számukra az, amikor például én először mondtam azt már felnőttként, hogy ott hagyom a munkahelyem és átmegyek egy másik helyre, mert sokkal jobb lehetőség lesz, és ők teljesen ilyen halálra vált arccal fogadták a hírt, hogy hát hogyan, és hogy hát a járt utat, a járatlanért ne hagyd el, stb. Tehát ők ebben azért rugalmatlanabbak voltak. De amit akartam ezzel kapcsolatban mondani, hogy a szeretet mellett ott volt az elvárás, és ez az, ami azért egy külső nyomást ad az embernek, és a célokat is befolyásolja, amit miről az előbb beszéltem, hogy a siker kapcsán, hogy a saját célok, meg a külső célok. És amikor itt az életközép folyamán az ember visszatekint, akkor egy nagyon fontos ilyen leltár, vagy nem is tudom, hogy mondjam az, amit te is mondtál, hogy megnézed azt, hogy amiket elterveztél, amilyen célokat megfogalmaztál, azokat elérted, vagy nem érted el, mi volt ebből a saját célod, mennyire más érzés, vagy nem más érzés az, hogy a saját célok elérése, meg a külső célok elérése. Szóval ez egy érdekes számadás gyakorlatilag, és aztán, hogy ebből mi potyog ki egyes embereknek, az megint csak oda vezet szerintem, hogy hogyan is néz rá erre az időszakra. Hogy ez akár újra definiálhatom magam, tehát tudok innen fejlődni, mert jobban megismerem magam, tehát egy önismereti pontra jutottam, egy önismereti folyamat kezdeténél vagyok, vagy pedig azt érzem, hogy basszus, volt egy csomó minden, elszalasztott lehetőségek, ki nem használt lehetőségek, be nem teljesített célok, és akkor kudarcként élem meg, és akkor befordulok. Tehát, hogy így is lehet nézni. Egyébként nagyon fontos még szerintem az is, erről nemrég olvastam, hogy ez az egész életközépi válság, ez sokkal jellemzőbb a nyugati világra, mint a keleti kultúrákra akár. És hogy ez miért van, mert kezdem az egyszerűbb részével, hogy a keleti kultúrákban, most a hagyományos gondolkodást mondom, nyilván ott sem mindenkire igaz ez, ott azért sokkal inkább a sorsszerűségben hisznek az emberek, akár a karmában, vagy abban, hogy mindenkinek megvan írva a sorsa, stb. És mindenki szépen szorgos hangyaként, úgymond ez nem degradáló kifejezésként mondom, de végzi a rászabott feladatokat. Ilyen formán szerintem sokkal inkább egyensúlyban tudnak maradni, míg a nyugati világban, most ez megint általánosítás, de azt gondolom, hogy van igazságtartalma, a nyugati világban van egy olyan üzenet, ami, ha belegondolsz, már a népmesékben is benne van, a tanmesékben, meg úgy általában az egész kultúránkban, hogy bármi lehetsz. Tehát van egy ilyen üzenet, hogy te bármi lehet belőled az életben, fiam. Csak tenni kell érte. És van ennek valósága, de szerintem ez azért ugyanannyira mérgező is tud lenni, mint amennyire motiváló, mert a bármi lehetsz, az nem mindenkire igaz. Nem mindenki ugyanolyan körülmények közül, nem mindenkinek adatnak meg ugyanazok a lehetőségek, most anyagi vagy érzelmi, teljesen mindegy. Tehát nem mindenki ugyanolyan esélyekkel indul, és ez a bármi lehetsz, ez szerintem igazából egy fals üzenet. És hogyha tovább viszem, akkor ezt nagyon szépen el lehet vezetni az életközépi válsághoz, úgy, mint annak a negatív része. Tehát, hogy akkor tudod igazán negatívan megélni ezt az életközépi válságot,
hogyha te elindultál ezzel a bármi lehetsz csomaggal, ez mindig ott lebegett fölötted, mint a Damoklész kardja, vagy mint egy ilyen hatalmas tündöklő ígéret, és aztán, ahogy te is mesélted, hogy nem tudom, 35-40 éves korra az ember eljut oda, hogy elvégez egy ilyen számadást, most ez tudatosan vagy nem tudatosan, de csak előkerül, ez mindenkinél előkerül, most mi ugye férfiakhoz szólunk, de nőknél ugyanúgy előkerül, amikor így az van, hogy jó, megvan a karrier, megvan a család, beutaztam a félvilágot, vagy nem, de igazából amiket terveztem nagy vonalakban megvan, de valahogy mégse érzem teljesnek az életemet, és egyébként ez a bármi lehet, nem lettem bármi. Tehát, hogy sokkal nagyobb álmaim voltak, mint ahol tartok. Boldog vagyok nagyon sok minden miatt, nagyon sok eredményre büszke vagyok, de valahogy úgy azt érzem, hogy hát mégse teljesült minden álmom. És érdekes ilyenkor megnézni azt, hogy tényleg azt kell néznem, hogy az a bármi lehetek, az nem teljesült, vagy azt kell nézni, igazából mindenki ott van, amit az ő készségei, lehetőségei, adottságai, személyisége, beletett erőfeszítése indokol. Pont ott vagy. És hogyha ezzel megbarátkozol, hogyha ezt elfogadod, akkor már egész más szemmel lehet nézni azt, hogy akkor oké, most ez egy fordulópont, és ez a számadás, ez hogy is néz ki most, akkor 20-ból 2, az fair? Persze, hogy fair. Ennyit tettem bele. Igen, ez a bármi levés számomra is egy nagyon fontos dolog, ugyanis tényleg bármi lehetsz, és a kérdés az, hogy ebben az életközépi folyamatban, értékelésben újra értelmezed az életed, mennyire tudatosan éled ezt meg, már olyan értelemben, hogy odafigyelsz magadra, odafigyelsz arra, hogy mik azok, amik számodra igazán fontosak, és számvetést készítesz az eddig elértekről, valamint az, hogy... Mert igazából itt tényleg arról beszélünk, ha megnézzük a jelenlegi átlag életkort, 70-75, nem tudom, 80 tolódik ki folyamatosan szerintem évről évre, ahogy a technológia is újul, de azért tényleg ez a 35-40 a közepe, hol az ember elér az A oldal végére, igen, mi még kazettáról beszéltük, megfordítod a B oldalra, és mivel töltsem meg? Tényleg, mit szeretnék oda fölvenni? És ha ez nem tudatos, akkor a bármi levés, nagyon sokszor látom azt, és itt összekeverik az életközépálságot a kapuzárási pánikkal egy igen. kicsit, de az is része ennek pont ez a bármi levés, hogy eddig jó fej voltam, apa voltam, fölneveltem a gyerekeket, én kitől kaptam szeretetet, vagy én velem kitörődött, és akkor a bármi levés, akkor nyitok, szeretnék egy kicsit csajozni, jó, ez nem jellemző minden férfire, de előfordul. És vagy jellemző, csak nem minden életszak. Nem minden életszak, jó, igen, ez az életkezénél. És nagyon fontos ezt megfogalmazni, erről eszembe jut egyébként egy nagyon jó regény, a Georgi Simenonnak, egy holland író még 1938-ban, aki a vonatokat nézte. Nagyon jó kis könyv egyébként, és az életközépválsághoz ajánlom mindenkinek elolvasni, egy kellemes regény, egy holland átlagos férfiről szól, sablonos életet él, könyvelő valamilyen holland kereskedelmi cégnél, van családja, 2 gyereke, szerető felesége, és éli a megszokott sablonos életét egy kis szürke városban, elsakkozgat, el van, és ez az élete. Él a mókuskerékben, és egyik napról a másikra csődbe megy a cégük, és kiderül, hogy sikkasztott a főnök, még őt is felelősségre akarják vonni, és akkor döbben rá, hogy igazából az egész eddigi élet egy hazugság volt. És arról szól a regény, hogy utána fölül egy vonatra, itt ez egy nagyon fontos dolog, hogy abból áll az élet, hogy folyton nézi a vonatokat. És nagyon jól szimbolizálja a vonat igazából az életet, hogy éli a kis sablonos életét, közben nézi a vonatokat így áhítozva az élet után, hogy mi is maga az élet, mert hogy mi történik, amikor van ez a csőd, akkor fölül egy vonatra, és elmegy Párizsba, és aztán ott ugye csajozik, összejön egy nővel, de aztán egy baleset folytán megöli a nőt, ellöki a szem, és akkor az meghal, na és utána már körzötté válik. És ami nagyon érdekes, hogy ott tényleg a számára ez egy válság, mert hogy az eddigi megszokott rabságából, amit fölismert,
szabadságot kap, de milyen ez a szabadság? És hogyan éli meg az ember a szabadságot? Szóval ez csak idejött, hogy bármit. Mi az a bármi, ami az embernek igazán ott boldogságot jelentene? Hát a bármi szerintem itt nem csak a boldogság, hanem a bármit igazából az gyakorlatilag egy hamis ígéret. Vagy én úgy gondolom, hogy hamis ígéret, mert ahhoz, hogy te tényleg bármi, tehát jó, megszületsz, és akkor azt mondják, hogy fiam, lányom, bármi lehetsz az életben, bármi. De mondjuk nem lehet mindenki úszóvilágbajnok, nem lehet mindenki, nem tudom én, holland király, vagy nem lehet mindenki, nem tudom, gyémántkereskedő, vagy éppen nem lehet mindenki a leggyorsabb sprinter. Tehát, hogy azért vannak korlátok. De mégis nagyon sok forrásból ez a hamis ígéret jön, ami, ha nincs is így explicit kimondva, szerintem ez ott van mindenkin, ez a teher, vagy mindenkinél ez a csomag. Tudatosan, vagy nem tudatosan, de ott van. És egyébként jó, hogy behoztad a kapuzárási pánikot, mert azt látom, hogy nagyon sokan azonosítják a kettőt, tehát ezt az életközépi válságot, meg a kapuzárási pánikot. Igazából a kapuzárási pánik ugye az egy más dolog, nagyon szorosan kapcsolódik ide. Igazából a kapuzárási pánik nem szükséges vele járója az életközépi válságnak, semmiképpen nem ugyanaz, mint az életközépi válság, hanem egy lehetséges következménye annak. És akkor következik be, hogyha ebben az életközépi válságban, vagy ebben az életszakaszban, amiről beszélünk, nem egy tudatos önvizsgálatot tartasz, nem az van, hogy szembenézel a korábbi céljaddal, nem beteljesült terveiddel, szembenézel azzal, hogy ami most van, mi az, ami hiányzik, esetleg új célokat definiálj magadnak, új motivációkat találj, új boldogságot találj, lehet ez bármi. Ha ezzel nem nézel szembe, ami nem egy könnyű dolog, tehát ugyanúgy, mint a terápia, az önismereti fejlődés, vagy önismereti terápia, ezek mind nehéz dolgok, viszont baromi jó dolgok, mert újra megtalálod magadat. És igazából egyensúlyba tudsz jönni, ami egyensúly ugye elveszik ezen a fordulóponton, az életközépi válságban. És hogyha te nem ezt teszed, tehát nem nézel szembe magaddal, a helyzeteddel, hanem menekülsz előle, na akkor van a kapuzárási pánik. Tehát az egyfajta menekülés. És ami a kapuzárási pánik, ugye vannak erre ilyen sztereotípiák, hogy nem tudom én, elválsz, 40-50 évesen 20 éves csajt szedsz össze, mert hogy te fiatal akarsz maradni, fiatalnak akarsz látszani, tehát itt is az van, hogy nem tudsz elszakadni attól, hogy ami már nem vagy, hogy nem a jelenlegi éneddel nézel szembe. Veszel magadnak sportautót, azzal száguldozol, tehát kiéled az adrenalint, meg bármi más is lehet persze, de hogy ez mindig egyfajta menekülés. Ez jó, hogy mondtad, hogy ahogy öregedünk, mert alapvetően itt az is van, hogy megfordítjuk a kazettát a B oldalra, és rádöbbenünk, hogy a második szakasz következik, azaz előbb-utóbb meghalunk, mindannyian meghalunk, de valahogy itt először igazán úgy kisarkosodik bennünk, hogy az életünk első felének vége. És alapvetően itt szerintem sokakban az is megfogalmazódik, hogy mi az, amit eddig elértem. És ha még ugyanennyi van, tegyünk fel, hogy ugyanennyi van hátra, mi az, amivel meg ki szeretném tölteni ezt a B oldalt. Eddig arról szólt, hogy sokat tanultam, hogy jó munkahelyem legyen, dolgoztam, hogy jó kapcsolatom legyen, jó házasságban éljek, gyerekeim legyenek, dolgozok, hogy a gyerekeimet fel tudjam nevelni, hogy házunk legyen, és fölépítem az egzisztenciát. Tehát, hogy nagyon megnézem, az első félidő arról szól, hogy fölépítem ezt az egész ego-egzisztenciát. Mindent, ami a mai társadalomban így elfogadott, hogy van házad, mint régen volt, van egy színes tévéd, rádiód, a gazdák, hogy okosan, tudod. 4 kerék, 3 autó, így van, 3 gyerek. Van megtakarításod, és hogy minden szuper, de tényleg erről szól az élet, hogy megvan a 3 gyerek, pipa, 3 autó, garázsba, szuper, mindent elértem, de akkor mi végre vagyok itt? Még hátra van 30-40 év, valamivel ki kell tölteni, mielőtt meghalok. Hát tudod, van az a mondás, hogy a B oldalon vannak a legjobb számok. Ez jó. És azt gondolom, hogy ez egyébként amellett, hogy egy tök jó idézet, vagy egy ilyen jó poén, de van igazságtartalma, és pont az életközépi válság kapcsán,
mert lehet úgy értelmezni ezt, hogy itt vannak a legjobb számok, mert mondjuk, ha te tényleg önreflexióba kezdesz, és tényleg szembenézel magaddal, és tényleg elkezded vizsgálni magad, és azt mondani, hogy jó, akkor oké, ezek voltak a múltbeli vagy jelenbeli hibáim, gyengeségeim, mit tennék máshogy, stb. Hogyha ezeket elkezded kiköszörülni, és elkezdesz azon az úton elindulni, hogy kiegyensúlyozottabban élj magad is, meg azokban a szerepekben, amiben vagy, azokban a kapcsolatokban, amivel vagy a pároddal, a gyerekekkel, a családdal, a többi szülővel, a kollégákkal, stb., akkor lesznek az igazán jó számok, akkor lesznek a józanék a B oldalon, mert akkor egyensúlyban leszel. Ugyanis azt gondolom, hogy a korábbi életszakaszok, tehát születéstől egészen mostanáig, akkor az egyensúlyt azok adták meg, főleg, nyilván az egyéni élményektől eltekintve, hogy voltak ezek a saját, meg külső célok. Tehát, és azokat vagy elérted, vagy nem. Ha elérted, akkor az adott egy elégedettségérzést, egy büszkeségérzést, egy örömöt, stb. Na de mikor volt az mondjuk akár először, hogy te olyan miatt éreztél egyensúlyt, akár flow élményben, vagy akár tényleg csak azt érezni, hogy na most a helyemen vagyok, amikor mondjuk saját magadnak kitűztél célt és elérted. Korábban ugye lehet, hogy nem volt meg hozzá a szabadságod, a szabadidőd, a tudatosságod, az a készséged, képességed, hogy tényleg úgy rátekints, ne csak magadra is, meg a világra is, és legyen egy ilyen mélyebb megértésed. Én szerintem ez élettapasztalattal is jön, tehát ez nagyon ritka egy gyereknél. Sokkal inkább elterelik a figyelmét a külső dolgok, nem csak a célok, a környezet, az a közösség, amiben van, egész mások a mozgatórugók abban az életszakaszban. Felnőtt kor, ahogy te is mondtad, igen, ott van egy stabil munkahely, én is vezetőként dolgozom, tényleg stabil a munkahely, tehát amiatt nem kell aggódni. Van egy család, amiatt nem kell aggódni. Nyilván ezekért mind tenni kell, az ember oda teszi magát, stb. Fejlődik is, odafigyel a másikra, meg a többiekre, de mégis van egy ilyen stabilitás. Emellett már jó esetben megvan az anyagi biztonság, és most nem arról beszélek, hogy nem tudom én, multimilliárdos vagy, de van egy olyan anyagi biztonság, hogy napi szinten amiatt sem kell aggódnod. Tehát igazából marad energiád, és ha szerencsés vagy, időd is arra, hogy foglalkozz magaddal, segíts másoknak is, és így találd meg ezt az egyensúlyt. Tehát szerintem ez jelenti azt, hogy a B oldalon vannak a legjobb zenék. Annyira jó, hogy a szerencse jó, a szót kimondtad, mert az utóbbi egy évben, amikor munkatársakkal beszélgetek még, vagy így ismerősökkel a környezetemben, és említem az én küldetésemet, hogy férfiaknak, apáknak segítsek, terapeutaként, coachként, azt kapom vissza, hogy olyan szerencsés vagyok. És Zsolt, én olyan sokat agyaltam ezen, hogy most tényleg csak szerencse kérdése, de itt aztán mélyebbre mentem, és szerintem ez a szerencse, ez az én tudati készenlétem, hogy kész vagyok tudatilag, vagy bölcsességben, hogy meglépjem a következő szintet. Szerintem a szerencse az, hogy vannak lehetőségeim, mint például ez is, hogy a manhood létrejött, de a lehetőségen túl kell az is, hogy mind a ketten készen állunk tudatilag arra, hogy ebbe beleálljunk. Szóval szerintem a szerencse, amit sokan szerencsének hívnak, az nem más, mint a felkészültségünk és a lehetőség találkozás, vagy nem tudom. Amit mások szerencsésnek látnak, hogy te olyan szerencsés vagy, hát sokat dolgoztam ezért a szerencsért, tényleg ha azt nézem, hogy erre a szintre eljutottam, hogy tudatos apává váltam, hogy tényleg tudatosan élem a jelenléttel vagyok a hétköznapjaimban. Én szerintem ez az egyik legfontosabb, mert nem is tudom, beszéljünk talán a tünetekről, hogy akik hallgatnak bennünket, hogy miből ismerhetik föl, hogy amiben ő most benne van, életközépválságban van. Jó, még a szerencse kapcsán volt egy gondolat, hogy a fejembe jött, hogy keleti-nyugati kultúra mennyire máshogy néz erre. Tehát, hogy a nyugati kultúrában mi tényleg úgy tekintünk erre, hogy a szerencse az egy ilyen teljesen váratlan dolog, és hogy nem mindenkinek adatik meg. Én azért hiszek abban, hogy a szerencse az igazából, most ha nagyon le akarom egyszerűsíteni, akkor ez egyfajta egyenlet. És ebben az egyik szereplő az maga a lehetőség, amit te is kimondtál. És utána ott van az,
Tehát mondjuk van egy lehetőség, mint az egyenlet egyik oldalán az egyik tényező, és utána mellé rakod azt, hogy észreveszed-e azt, felismered-e azt a lehetőséget. És akkor még egy tényező, hogy élsz-e vele. És aztán utána jön az egyenlőséggel, és abból lesz valami, amit sokan úgy néznek, hogy jaj, mekkora szerencséd van, hogy ezt sikerült neked, nem tudom én, akár egy sportteljesítmény, vagy bármi más az életben. Azt gondolom, hogy sokkal több embernek adódik lehetőség, mint ányan észreveszik azt, és még kevesebb, akik élnek is vele. És most ez lehet, hogy egy ilyen tök nagy klisé, de hiszek ebben. Egyébként a saját életemben is számos olyan lehetőség volt, amit nem vettem észre, azt nem tudom, hogy volt az a lehetőség, de amit mondjuk észrevettem, felismertem, viszont nem éltem vele. És ez is egy ilyen nagyon ilyen mérgező dolog tud lenni, hogy nem élsz fel, mert hogy nincs elég bátorság, hogy mit szólnak majd hozzá. Tudod, mit szólnak, semmit nem szólnak hozzá. Vagy mi történik, ha szólnak, semmi nem történik. Nagyon sok elpuskázott vagy kihagyott lehetőség lehet az ember életében. Nem azt mondom, hogy az a jó, meg hogy az arra kell törekedni, hogy akkor az összeset kihasználni, mert azt szerintem egy irreális cél lenne, vagy irreális elvárás. Inkább azt mondom, és ez itt nekem a mindfulness ebben nagyon sokat segített, hogy ha van egy lehetőség, amit felismerek, akkor ez legyen egy tudatos döntés, hogy én azzal szeretnék élni, vagy sem. Mert hogyha én úgy döntök, hogy ezzel most nem élek, és abban nem egy pillanatnyi félelem érzet, vagy mert mit szólnak hozzá, meg impostor szindróma, stb., hanem én azt végig gondolom, és nem kell napokat tölteni vele, de tényleg tudatosan végig gondolom, tudatosan rá tekintek, és utána tudatosan meghozok egy döntést, akkor utána már nem lesz bennem olyan érzés, hogy mi lett volna, ha. És ez a sok mi lett volna, ha, ez kapcsolódik ahhoz, amit te javasoltál, hogy beszéljünk egy kicsit a tünetekről, mert ez a mi lett volna, ha, ezek a kihagyott lehetőségek, el nem ért célok, ezek szerintem nagyon fontos, tényleg ilyen szerves részei ennek az életközepi válságnak. Igen. Nálam a tüneteknél első helyen szerepelt, és ez igazából az elmúlt 2 évben mélyült el bennem, az üresség és motiváció hiány. Tehát az, hogy a céges környezetben vezetőként, munkavállalóként voltak persze kitűzött éves célok, amiket meg kellett valósítani, nem tudtam a szívem mélyén ezeket úgy igazán magaménak tudni, mert mögötte mindig valami más motivált. Az például, hogy megtartsam az első csoportos akciótanulás alkalmamat, vagy egy csoportos coaching alkalmat, vagy például ez, hogy veletek együtt létrehozzuk az első szűk közösségünket, férfi közösségünket. Ezek voltak, amik igazán motiváltak. És akkor éreztem azt, hogy egyébként az a tudatállapot, aki én voltam, vezető, folyamatgazda, projektmenedzser, azzal már nem azonosulok teljes mértékben. Szóval nekem ez az üresség motiváció hiány, ami aztán ugye idén elmélyült, és aztán lett is belőle a közös kezdeményezésünk, hogy vállaljuk föl, mert szerintem itt ez is nagyon fontos, hogy belül már érzed, hogy valami más irányba tartasz, hogy abba belejárj, és elhidd, hogy az a folytatás. Igen, szóval az első ez az üresség, ez a hiányérzet, hogy minden megvan, de még sincs meg. Igen, és ugye itt bejön az is, hogy ahogy már korábban beszéltünk róla, hogy különböző szerepekben működik az ember, minden életszakaszban. És ez az időszak az, amit egyébként úgy is mondanak, hogy ez egy nagyon vicces kifejezés, hogy szendvics generáció, vagy szendvics időszak, mert ugye te vagy középen, és alattad is van egy olyan réteg, meg fölötted is, akikért felelősséggel tartozol. Tehát vannak gyerekeid, ő feléjük is tartozol felelősséggel, ott is vannak feladataid. Tehát van egy ilyen szülői szerep. De ugyanúgy mondjuk a szüleid már idősek, akkor arra fele is van egy kötelezettséged, vagy egy felelősség. Akár ha mondjuk valakinek annyira idősek vagy betegek a szülei, akkor gondozza őket. Tehát, hogy mind a két irányban van felelősségvállalás, és szerintem ez is nehezíti egyébként, hogy már nem csak magadra figyelsz, vagy már nem csak a szüleid igényeit elégített ki, nem csak az ő elvárásaikat elégített ki, hanem már az van, hogy gyakorlatilag két irányba van felelősséged, plusz ugye még magaddal is foglalkozni kéne,
hiszen jönnek ezek az érzések, amit mondtál, tehát az ürességérzet, a céloknak a kicsit elvesztése, kicsit megtalálni azt, hogy akkor most hogyan tovább. Vagy amit szintén korábban mondtál, ez a végesség megtapasztalása, tudod, hogy egy kicsit matekozol, hogy jó, most 45-50 éves vagy, akkor tényleg itt már a B oldal pörög. Épp csak elkezdődött, vagy már pörög, ezt ugye nem tudhatjuk előre, de korábbi életszakaszokban azért ez nem nagyon jelenik meg. Mert egy gyerek mikor gondol arra, hogy az élet véges? Hát nem nagyon. Aztán, ahogy az élet során egyre többször találkozol azokkal a helyzetekkel, hogy idősebb rokonok, szülők, stb. Elhunynak, akkor azért ott jobban arcul csap ez a végesség érzete, de aztán visszatérsz a hétköznapokba, és nem foglalkozol vele. De amikor bejön ez az életközépi válság életszakasza, hát ugye szakértők azt mondják, hogy 35-től fölfele, én azért kicsit később teszem, inkább ilyen 40 és akkörül. Intenzívebben megjelenik ez, hogy igen, az élet véges, és ez nem, azt gondolom, hogy jó esetben, tehát hogyha nincsen mondjuk annyira mély mentális problémád, meg annyira mély depressziót, hanem tegyük fel, hogy egy átlagos egyensúllyal rendelkezel, akkor ez nem egy napi szintű szorongás, attól, hogy az élet véges, de mégis ott van. És hogyha csak olyan szinten van ott, hogy oké, még mit szeretnék elérni, vagy még mi az, ami boldoggá tenne. Már az ott lesz az agyad hátsó burkaiban, hogy igen, az élet véges. Valami újra vágyom, említetted itt az előzőekben már azt is, ott a kapuzárási pánik kapcsán, hogy az embernek új nője van, vesz egy új sportkocsit. Én nekem van egy ismerősöm, aki 40 évesen neki áll triatlonozni, és kijár az Ironman versenyekre Németországba. Szóval nagyon sok példája van ennek, hogy ez a belső hívás, hogy valami újat csináljunk, egy teljesen másba viszi bele őket, ami eddig volt. Itt például ezek az impulzív döntések, ami sokszor inkább menekülés, én azt gondolom, hogy veszek egy új autót, mert eddig nem volt rá lehetőségem, vagy a feleségemmel mondjuk sose volt jó a kapcsolatom, akkor elválok, és találok egy új nőt, akivel igazán azt érzem, hogy férfi vagyok, elfogadott vagyok, stb. Itt jellemzően egyébként tünetként ez is jön, hogy a kapcsolati nehézségek, amik ezt befolyásolják. Szerintem az is, ha már kapcsolatokról van szó, hogy jellemzően, hát most már kitolódnak a gyerekvállalás is, de azért régen ez a 40 már azt jelentette, hogy nagy gyerekeid vannak. Tehát nekem is a lányom 15 éves, szóval alapvetően a legkisebb 10 éves, de a gyerekeim felnőnek, kirepülnek. Igazából a szülői gondviselés, mint napi szintű működés pár éven belül szükségtelenné válik olyan szempontból, és szerintem ez is a tünetek közé tartozik, hogy már nem érzem magam eléggé hasznosnak azokban a szerepekben, amiben pontosan benne voltam. Hát igen, egyfajta ilyen szerepvesztés, vagy nem is tudom, mi erre a legjobb szó. Szerepválság. Igen, szerepválság, ez még jobb tényleg. Tehát, hogy azok az elképzelt szerepek, vagy korábban jól működő szerepek, amik voltak, már azok sem úgy működnek. És egyébként, hogyha ezt ilyenkor az ember megnézi, felismeri, és elfogadja, hogy egyébként ez egy tök természetes folyamat, már egyből máshogy tudod megélni ezt az időszakot, mert tényleg lehet ezen szorongani, meg lehet menekülni, tehát ha valamit nem fogadsz el, hanem küzdesz ellene, meg menekülsz, attól az még ugyanúgy ott lesz, nyilván. Tehát nagyon egyszerű példa, hogy hányan vannak férfiak, most kifejezetten férfiakról beszélek, nem tudom, elkezd őszülni, és akkor nem az van, hogy, vagy elkezd kopaszodni, és akkor nem az van, hogy számot vett, és akkor azt mondja, hogy jó, hát ez van gyerekek. Tehát őszülök, vagy kopaszodok, vagy tök mindegy, kinek éppen melyik következik be, akkor elfogadja, és próbálja úgy elfogadni magát. Vagy rájön az, hogy nem ettől lesz boldog, vagy boldogtalan, hogy éppen őszül, vagy kopaszodik. Sokan elkezdik festetni a hajukat, hajbeültetés, stb. Oké, tehát, hogy ha valakinek ez tényleg egy egyensúlyérzést okoz, és tényleg azt mondja, hogy ettől ő kiegyensúlyozott lesz, és boldog, és ettől a férfi
megélése, vagy férfiként is kiegyensúlyozott, akkor csinálja, de hogyha ez már egy ilyen szindróma, vagy akkor akár egy menekülésnek a jele, az nem jó. Tehát, hogy itt tényleg itt is az elfogadás. Igen. Megnézzük az életközépválságot. Egyébként nincs is nagyon róla úgy tágas irodalom. Már a 20. században igen egyre több, ugye van Jungnak az a könyve, az élet szakaszai, ahol először ő beszél pszichológiailag erről, hogy van az élet délelőttje, meg az élet délutánja, Igen, igen. és ő még nem hívja életközépválságnak. Ez a 60-as években született egyébként maga a kifejezés, egy kanadai társadalomtudós, Elliot Jack, ő írta le először ezt a midlife crisis elnevezést. Szóval Jung igazából magával a jelenséggel foglalkozott. Így van, Jung a jelenséggel, de ő is tök jól leírta, hogy a délelőtt az, ahol az egóra fókuszálunk, hogy minden, ami ezen a síkon fontos, ugye a pénz, a karrier, a család, a biztonság, ami az egó számára fontos, a biztonság, ezeket megteremtjük, és utána van egy váltás, ahol a fő hangsúly, ez a délután, a fő hangsúly az önvalóra helyeződik, hogy egyébként ide születtem erre a földre, és mielőtt meghalok, még mi az én szerepem, mi az, amit én igazán szeretnék csinálni, amivel azt érzem, hogy értéket nyújtok. Most nem tudom egyébként, nem feltétlen gondolom azt, hogy mindenki számára ez a kérdés fölvetül, de legbelül az egész folyamatot valahol, ennek az önvalónak a kibontása, ami hajtja, az a fő a hajtó erő. Valahogy tök jó, hogy mondtad, hogy nem mindenkinél merül ez fel, ami nem is baj persze. Tehát, hogy ez lehet egy olyan dolog, amit meg is fogalmazol, hogy tudok én még, nem tudom, hasznos lenni. Igen. Magam számára, igen. A közvetlen környezetem számára, a szélesebb környezetem számára, másoknak segíteni, stb. De valakinél meg csak ösztönösen jön, ez nem fogalmazza meg, de mindenkinél megjelenik szerintem. Hányszor halljuk azt idősebb nyugdíjasoktól, tudod, hogy fú, hát, hogy most, hogy már nem dolgozik, otthon van, most akkor hogyan töltse az idejét, hogy olyan haszontalanná válik. Szóval tényleg fontos ez, hogy ne a külső körülmények okozzanak hasznosságérzést, ahogy korábban a sikerről beszéltünk, hanem azért legyen egy belső ilyen drive is, egy belső vágy arra, hogy hogyha elérsz, vagy olyan tevékenység, amit te magadnak kitalálsz, és azt hogyha művelet csinálod, akkor azáltal érzed, hogy te hasznos vagy. Legyen az akár az, hogy autót bütykölsz, vagy nem tudom én, jótékonyságból elmész tanítani, vagy kertet művelsz, vagy éppen másoknak segítesz. Bármiben. És akkor ez a hasznosságérzés szerintem ez már okozhat valószínűleg okoz is egy egyensúlyérzést, és helyettesítheti azt az ürességérzést, amit te mondtál, mert már van célod, már nincs az a céltalanság. Igen. És ez a céltalanság az, ami az embert ebben az életszakaszban nagyon magával tudja rántani, hogy ki vagyok én most, mit akarok valójában. Mert tényleg arról beszélünk, hogy az identitásunknak, az önképünknek a régi rétegei így szépen leomlanak. Nálam ez egyébként, a fiam 2-3 éves volt, 8 éve kezdődött, szóval nálam olyan 35-36 éves kor körül indult be, mégpedig úgy, hogy láttam, hogy a gyerekeimet főleg azzal a mintával neveltem, amit otthonról az apámtól hoztam. És az volt az első fölismerés, amiben beleálltam, és azt mondtam, Zsolt, hogy én ezt így nem fogom csinálni. És aztán persze ebből lett családállítás, pszichoterápia, és nagyon sok olyan önfejlesztő folyamat, amivel elkezdtem megkeresni, hogy na oké, úgy nem fogom csinálni, de hogy csináljam, mert hogy az egy mintám volt. És itt szerintem ez a ki vagyok én most a legnehezebb az embernek, és talán ami válság állapotot is idézhet elő, hogy az otthonról, a szülőktől hozott mintákkal üzemelünk. Nagyon sokan, én azt gondolom,
És ezek azok a minták, ami egyébként jó, mert van egy otthoni, úgymond szerető közeg a szüleink számára, pláne ugye annak a baby boomer generációnak a fontos az volt, hogy végre elérhető az élelem, elérhető a tanulás, biztonságban vagyunk, úgyhogy tanuljál, a nagyanyám mindig etetett, az apám folyton hajtott, hogy kitűnő legyen a tanulmányi eredményem, és igazából ez volt a fontos. És ezek a minták nagyon jól elmélyültek. Viszont nem azonosulok már ezekkel. És itt nagyon fontos az, hogy nem azonosulok, de akkor mivel azonosuljak? Hát belül van valami, és hogy bontom ki azt, ami belül van? Hogyan kapcsolódok mélyen ahhoz, hogy mi az én igazi mintám, ami nem az apámtól, vagy anyámtól, vagy a felmenőimtől, vagy a tanáromtól jön, hanem ízig-vérig én vagyok, és azonosulok vele, és jól esik, mert ha az én vagyok, az könnyebb is. Szóval itt ami nagyon fontos szempont, hogy bár válságként éljük meg, de én azt gondolom, hogy ez egy óriási lehetőség, ugyanis az önvaló megtalálása, amikor az életet úgy éljük, ami számomra fontos, ahogy nekem jó, az egy óriási megkönnyebbülés. Szóval ebben a nehéz válságállapotban van egy óriási megkönnyebbülés a végén. Hát igen, de nem törvényszerű. Hogyha nincs ez a vizsgálat, vagy önvizsgálat, vagy szembenézés, amit te is mondtál, hogy szembenéztél azzal, hogy azokat a mintákat te már nem akarod folytatni, meg követni. Te mást akarsz. De hogyha nincs ez a szembenézés, vagy ez a felülvizsgálat, hanem benne ragadsz, vagy éppen abba ragadsz benne. Tehát vagy abba ragadsz bele, hogy folytatod, vagy abba ragadsz benne, hogy oké, te ezt nem akarod, de nem tudod, mit akarsz. Na, akkor lesz probléma. Igen, ez olyan jó, hogy ezt említed, a vizsgálatot. Mert tényleg ebben tök igazad van, hogy az emberek elsőre azt gondolhatják, hogy megkönnyebbülés, de hogy jön ebből megkönnyebbülés? Hát itt már ez csak a halálig tartó második szakasz. De alapvetően itt nagyon fontos ez, hogy újra hangoljuk a belső értékrendünket, hogy mik azok, amik alapján eddig működtem, és tényleg azokat tekintsük végig, mindegy, tegyük ki az asztalra, írjuk le. Itt tipp egyébként, ami coaching technika, naplóírás. Én soha életemben nem nagyon írtam, meg utáltam is írni, nagyon olvasni is fiatalként. De az utóbbi években elkezdtem naplót írni, és ahogy leírom ezeket a gondolatokat, milyen érzések fogalmazódnak bennem, meg azok annyira jól a felszínre hozzák, úgy segítenek kitenni az asztalra, és a magam számára elérhetővé tenni, hogy mi zajlik le bennem, mert itt szerintem nagyon fontos az érzelmek megélésének, és az érzelmek integrálásának a folyamata, az, hogy min mentem keresztül eddig férjként, apaként, alkalmazottként, és a sok-sok szerepben, mert ez is, hogy az én állapot, nagyon sok részünk van, de erről majd beszélünk később, de szerintem ez az érzelem megélése, az integrálása, újrahangolás a belső értékrenddel, ez elengedhetetlen része ennek a folyamatnak, hogy sikeres legyen a vége, hogy tényleg megkönnyebbülést éljünk meg, éljünk el. Igen, abszolút. Egyébként majd egy későbbi beszélgetésben kitérünk erre az érzelmek témájára is, hogy férfiként az érzelmek megélése, kimutatása mennyire nem egy magától értetődő dolog, és hogy miért nehéz, erről majd beszélgetünk. Ez férfiként egyébként valóban egy külön témakör, hogy hogyan tudok én az érzelmeimhez kapcsolódni, ha csak megnézem, hogy az a minta, amit otthonról hoztam férfiként. De ne érezd, te ne sírjál. Igen, de csak csináld a dolgodat. És igen. Vidd haza a pénzt. Nagyon tetszett egyébként ez a kép, amit mondtál, hogy az önvizsgálat során mindent kitesz az asztalra. Nehéz az is, hogy mindent kitegyél az asztalra, ne csak a jó dolgokat, hanem kitedd azt is, aminek nem örülsz, ami nem tetszik, ami fáj, vagy ami zavar magadban. És aztán az is nehéz, amikor kitetted, és akkor, hogy elfogad, hogy aha, az is bennem van. Tényleg én is ilyen vagyok. Tényleg nehezen nyílok meg. Tényleg nehezen haladok mondjuk egy konfliktus során arra, hogy akkor ezt beszéljük meg. Inkább elfordulok, szőnyeg alá söpröm. Vagy tényleg nehezen élem meg az érzelmeimet. Vagy nem vagyok empatikus, vagy most még sorolhatnám
lehet egy csomó dolog, ami ilyenkor kikerül az asztalra. Sokkal könnyebb azokra ránézni, hogy aha, tök jó, mert milyen ügyes vagyok mondjuk vezetőként, vagy milyen, nem tudom, milyen jó fej vagyok apaként, ilyen-olyan programokat szervezek a gyerekeknek, vagy milyen jó vagyok szülőként, hogy szeretem őket, és több érzelmet adok, mutatok ki, őszintébb kapcsolatot építek, mint mondjuk a velünk építettek ki a szüleink. Tehát a jó dolgokat azért könnyű azzal fényezni magunkat, vagy azt elfogadni, helyén kell kezelni azt is, sokkal nehezebb a hibáinkkal szembenézni. De az egy elég fontos mérföldkő, amikor ezt itt kiteszed az asztalra, hogy te mondtad. Igen. És ránézel, és azt mondod, hogy oké, akkor én ez vagyok, és akkor nézzük, hogy most mi az, amivel szeretnék kezdeni valamit. Amin szeretnék dolgozni, amit szeretnék fejleszteni, vagy leküzdeni, vagy letakarítani onnan az asztalról, nem csak szőnyeg alá, hanem megoldani. És a következő számadás, vagy számvetés az pedig az, hogy megnézni, hogy oké, azok közül, amin dolgozni szeretnék, mi az, amin magamban is tudok dolgozni, segíteni, fejleszteni, mi az, amihez mondjuk adott esetben szakember kell, vagy egy coach, vagy egy terapeuta, vagy mondjuk egy férfi kör, amiben egy ilyen kisebb csoportos férfi körben mondjuk segíthet az is, hogy egymás előtt, vagy egymással megbeszéljük a személyes elakadásainkat akár. Nem feltétlen kell ilyenkor, nem tudom én, milyen terapeuta, pszichiáter, stb., mert itt ugye nem mentális problémákról beszélünk, hanem életbeli akár elakadásokról vagy nehézségekről, ilyen esetben akár egy aktív hallgatás, egy aktív figyelem is sokat segíthet, vagy akár az, amikor az ember rájön arra, hogy basszus, én nem egyedül vagyok ezzel a problémával. Már az egyébként tudja enyhíteni a terhet. Van egy ilyen alapvető emberi ösztön, vagy nem is tudom, minek mondjam, hogy amikor bármilyen probléma ér, nehézség, legyen az egy, akut fizikai fájdalom, vagy egy életesemény, vagy egy életszakaszbeli nehézség, ösztönösen mindig jön egy olyan érzés, hogy mint hogyha ezzel te egyedül lennél, hogy ez neked van. Ez csak neked van. És amikor beszélgetsz másokkal, és rájössz, hogy egyébként tök sok embernél előfordul, persze az nem oldja meg a te problémát, de mégis egy picit enyhít, és hogyha enyhíti a terhet, vagy a nehézséget, már könnyebben tudsz esetleg hozzáfordulni, meg foglalkozni vele. Ehhez még eszembe jutott egy szó, a bajtársiasság is. Ugyanis ebben a helyzetben nagyon sokan, akár csak a munkára gondolok, hogy nálad milyen borzalmas, alig bírom is nálad, és még ha jó is, ugye bajtársiasságban az ember hajlandó azt mondja, hogy nekem is szörnyű, és így húzzák egymást. Hát kiventilálod. Igen. De alapvetően itt tényleg ez nagyon fontos, és itt sokan a hallgatókban már valószínűleg fölmerült a kérdés, hogy oké, felismertem, én is ebben az életközépválságban vagyok, hogyan kezdjem el ezt a folyamatot, hogyha ki szeretnék belőle kerülni. Hát szerintem a legelső az, hogy mindenkinek teljesen őszintének kell lennie önmagával, hogy valami baromira nem stimmel, tehát baromira nem vagyok rendben, és szerintem ez az első legfontosabb felszabadító erő, hogy kimerem mondani azt, hogy baromira nem vagyok rendben. Ez megint csak külön podcast téma, de persze egy férfi számára az, hogy beismerje, hogy nem vagyok rendben, hát az felér egy óriási kudarccal is, hogy mi az, hogy itt vagyok egy teljes erőben lévő érett férfi ember, és nem vagyok rendben. Szóval itt ez a legfontosabb, hogy ezt kimondjuk. Egyébként itt Zsolt hozzád kapcsolva az érzelmekről és erről a jelenlétről, a Tudatos Jelenlét Instagram oldaladon szerintem rengeteg nagyon jó cikked van erről, és gondolatod. Úgyhogy itt javaslom a hallgatóknak is, akit ez érdekel, hogy érzelem, hogyan kapcsolódok magamhoz, hogyan tudok jelen lenni. Nagyon jó cikkek vannak Zsolt Insta oldalán, Tudatos Jelenlét. Na szóval igen, az őszintesség nagyon fontos, és itt érdemes leírni, hogy nem vagyok rendben. És a kulcs mondat akár, hogy azért nem vagyok rendben, mert, és fejezd be a mondatot, írd le. Mert nem érzem jól magam. Hol? A munkámban. Mert nem érzem jól magam otthon. És itt munkából, ilyen szakzsargon, ez a fáj-váj, az 5 miért, menj bele. Azért nem érzem jól magam, mert otthon nehéz a légkör. Azért nehéz otthon a légkör, mert. És ezeket le lehet vezetni, de itt ez az őszintesség, és amit beszéltünk róla már előtt, hogy kitesszük az asztalra. Tegyünk ki mindent az asztalra, ami
nehéz, ami úgy érzem, hogy ezzel valami nem stimmel. És kérdőjelezzük meg, viszont írjuk le, és szálljunk rá időt. Ez a másik nagyon fontos dolog, hogy időt biztosítsunk magunkra, és befelé figyeljünk. Nem tudom, nálam a befelé figyelés reggelente most már meditációval indul, minden nap magamra szánok 15 percet, hogy önmagamhoz kapcsolódjak, és figyeljek magamra, az érzéseimre, a gondolataimra, és így megérkezzem az adott napba. Igen, és még egy technikait, amit mondtál, hogy ajánlottál, a naplózás. Egy őszinte naplóírás. Az sokat segített, és amellett egy másik technika, ami nagyon érdekes szerintem, és ez kicsit visszakapcsol a céltalanság érzéséhez, hogy nagyon sokszor nem biztos, hogy egyből meg tudjuk fogalmazni azt, hogy mit szeretnénk, viszont az sokkal könnyebben meg tudjuk fogalmazni, hogy mit nem szeretnénk. És hogyha valakinek, biztos vagyok benne, hogy ez sok mindenkinek segíthet, hogy amikor beleesik ebbe, vagy belefolyik ebbe az életközépi válság időszakba, és itt szembe jön a céltalanság. Nem mindenkinél történik meg, de mondjuk, hogyha valaki a céltalanság állapotát érzi, hogy most akkor hogyan tovább, és nem tudja megfogalmazni egyértelműen, hogy mik lennének az új céljai, vagy célja egy, akkor próbálja meg azt megfogalmazni, hogy mi az, amit nem szeretne. Szóval, ha leírod azt, hogy mi az, amit nem szeretnél, vagy mik azok, amiket nem szeretnél, amiket szeretnél elkerülni, és ez lehet esemény, történés, vagy akár a személyiségbeli változásod egy része. Mi az, amit nem szeretnél, hogyha ezt leírod, ezeket megfogalmazod, és ugyanúgy leírod, ahogy Robi javasolta, akkor ez vagy segít abban, hogy egyébként könnyebben eljuss oda, hogy mit szeretnél, de ha mondjuk még abban nem, mert az még korán van, akkor legalább abban fog segíteni, hogy ezen az úton, ezen a területen fejlődj egy kicsit belül. Hogy legalább azzal tisztában legyél, hogy mi az, amit biztosan szeretnél elkerülni. Amilyen nem szeretnél válni, amilyen nem akarsz maradni. Ez is kapcsolódhat ahhoz, hogy miket tettél ki az asztalra. Mik azok, amikkel foglalkozni szeretnél. Mik azok, amiket nem szeretnél tovább vinni. Tök jó, hogyha tisztán látod. Sokkal könnyebb lesz utána célokat megfogalmazni. Ez nagyon jó, igen. Szóval azt javasoljuk mindenkinek, hogy fogjon egy naplót, és kezdjen el írni magáról. Mi az, ami fáj, és mi az, ami jó. Mert szerintem itt nagyon fontos az is, hogy rengeteg jó dolog is van vele az életben. Itt jellemzően ugye a párkapcsolat is, hogyha visszatekintek a feleségemmel való házasságomra is. Persze mindig vannak hullámvölgyek, mindig vannak nehézségek, és az ember mondhatná azt, hogy hát most itt vagyok, megérdemlem a boldogságot, keresek magamnak mást. Viszont ha összeírjuk mindazt a jót, ami potenciál, és benne van ebben a kapcsolatban, akkor az embert az könnyebben abba az irányba mozdítja, hogy ezen dolgozom, és nem változtat, nem megszüntetem, hanem dolgozom rajta. A mozgás is azt gondolom egy olyan dolog, ami segíthet a kapcsolódáshoz. Csak egyszerűen gondolok arra, amikor kimegyek futni a mezőre, és süt a nap, és a gondolataimat igazán tudom befelé fordítani, figyelni önmagamat. De ugyanígy neked is az edzések. Igen, nekem a mozgás egyébként 3 fronton is érdekes. Az egyik az maga egyfajta újabb cél, vagy az újabb egyensúly elérése. Tehát nekem kell egy nagyon aktív testmozgás, úgyhogy ennek megfelelően 2 elég aktív mozgásformát választottam heti 4 alkalommal, Krav Maga és Thai box. Úgyhogy ez segít abban, hogy fizikailag jól, hát nem csak lestrapáljam magam edzésre, de hogy karban tartsam magam. Ez nyilván egy elégedettségérzést is okoz. A második az, hogy én nekem erről egyébként az Instagramon írtam a Tudatos Jelenlét oldalon, hogy nekem a meditáció mindig nagyon nehéz volt. Nagyon nehezen ment. A mai napig úgy nem megy. A klasszikus meditáció. Sokat nézegettem, hogy melyik az, kísérleteztem, hogy mi az, ami működik. Hiába 2 éven keresztül a buddhista képzés során is rengeteget meditáltunk, nekem az szenvedés volt mindig. Szenvedés. Másnak nagyon jól ment, hatalmas megélései voltak, stb. Aztán a mindfulness képzésnél rájöttem, hogy például a vezetett meditáció mellett a mozgásos meditáció az, ami nagyon jól működik.
Tehát amikor például reggel vagy délután vagy este kiviszem a kutyákat, akkor én ott teljesen kikapcsolok. Nekem az tud egy flow élmény lenni, és akkor tud az lenni, hogy tényleg ilyen mindfulness technikával, nem ez a kiüresítem az agyam, kiüresítem a gondolatokat, ilyen ugye nincs, hanem tényleg tudatosan élem meg, figyelem meg a gondolatokat, az érzéseket, és akkor szóval a mozgás egyfajta meditáció is. Nekem a futás mellett egyébként az úszás ilyen még, amikor elmerülök, és úszok a víz alatt. Nagyon kellemesen el tudok mélyülni a gondolataimba, és figyelni az érzéseimre, de a barlangászás ugyanilyen, amikor elmegyek a föld alá, leszállok, és mászok a mélyben, ott is abszolút a sötétben ott vannak a barlangásztársak, de alapvetően én vagyok ott a gondolataim és az érzéseimben. Nagyon segít ahhoz, hogy önmagamhoz kapcsolódjak. Ami nagyon fontos itt egyébként, hogy az életközép válságban, aki benne van, aki érzi, hogy igen, tenni akar, ez az akarás nagyon fontos, hogy ne egy kényszeres cselekvés legyen, hogy minden áron meg kell oldanom, hanem itt legyen egyfajta megengedés magunkkal szemben, hogy megengedem magamnak, hogy megmutatkozzon valami új, és teret adok magamnak, de ezt türelemmel teszem. Szóval, hogy türelmes legyek magam felé. Én tudom magamról nagyon jó, mert én is türelmetlen voltam régen, és ha valamit akartam, azonnal akartam, mert ha nem kapom meg azonnal, akkor valószínűleg nem vagyok elég jó, és ez is az önmunka, hogy eljutottam oda, hogy megadom magamnak az időt a tér mellett. Szóval ez nagyon fontos, hogy teret adjak magamnak, a gondolataimnak, az érzéseimnek, és időt adjak nekik, hogy ne akarjam ezt mindenképp megoldani ma, vagy máról holnapra, vagy egy hét alatt, mert ha visszatekintek a folyamatomra, amit megjártam, onnantól kezdve, hogy a gyerekeim kapcsán elkezdtem ezt az önmunkát, 8 év, most már 9 év, szóval tényleg, és itt ezért is fontos az, hogy ez az életközépválság, ez áprilistól májusig tart, vagy idei évben, és ez szerintem mindenkinél más és más. Kérdés az, hogy honnan indult, merre tart, és mik a körülmények. Ez lehet egy évtized, lehet egy év, nem tudom, hogy... Egyébként azt írják erről, vagy hát a kutatások szerint, a szakemberek szerint az életközépi válság legintenzívebb, vagy legjelentőségteljesebb része az ilyen 1-2 év egyébként. De valakinél ez állandósul. Tehát, hogyha nem dolgozik rajta, hogyha nem foglalkozik vele, ha nincs szembenézés, ha nem menekülés van, vagy szőnyeg alá söprés, akkor ez állandósul. És onnan lesz az, hogy akkor megkeseredett felnőtt férfikor, megkeseredett öregkor, sajnos akkor ez következik be. Az az 1-2 év, az szerintem nem azt jelenti, hogy 1-2 évig tart, hanem azt jelenti, hogy amikor először elkezded megtapasztalni ezeket, amikről beszéltünk, hogy a céloknak az áttekintése, a számvetés, az újradefiniálás, vagy az, vagy ez az ürességérzet, amikről beszélgettünk korábban, akkor általában 1-2 évig tart, nyilván ez egy általános, ez egy felmérés, vagy nem tudom, milyen kutatás volt, az 1-2 év, ami alatt azért a legtöbb ember megtalálja az új irányt, hogyha foglalkozik ezzel tényleg. Tehát nem kell ennek 5-10-20 évig elhúzódnia, de foglalkozni kell vele, és akkor erre vannak technikák, amiket elkezdtél mondani, meg amikről beszéltünk, tehát akár a naplózás, akár az önreflexió, akár egy férfi kör, akár a sport, bármi, ami segít abban, hogy jobban megismerd magad, aki most vagy, nem aki 10 éve voltál. Tehát először egy tényleges tudatos jelenlét. Most hol vagy, ki vagy, mi és ki nem vagy, és amikor megvan ez a kép, az összes olyan részével együtt, amire először nem esik jól ránézni, de mégis a te részed, na amikor megvan ez a teljes rátekintés, utána jön a következő lépés, hogy hogyan lépsz tovább. A továbblépéshez bátorítanék mindenkit, aki azt érzi, hogy kapcsolódna, hogy beszélgessen erről. Ha vannak barátai, és itt a barátok kapcsán nagyon fontos, hogy a társas kapcsolatok is átalakulnak, akár újra szerveződnek. Szóval ebben a számvetésben
Egy nagyon fontos szempont az, hogy azok a társas kapcsolataim, amik eddig voltak, azok továbbra is szükségesek ebben az új életszakaszban, amerre tartok, ha már fölismertem, vagy érzem, hogy merre tartok, ezek támogatnak, vagy hátráltatnak. Itt gondolok arra például, ez egy személyes példa, hogy volt egy nagyon kellemes társaság, akikkel barátként rendszeresen összejöttünk minden hónapban, vagy 2 havonta, és akkor egy éjszakát való eltöltöttünk, és ittunk. Közben beszélgettünk, és jól éreztük magunkat. Aztán a Covid alatt, ahol az online tér elérhetővé vált mindenki számára, konkrétan online pálinkázásokat folytattunk, viszont ott a Covid is rásegített, hogy ezek túlságosan rendszeressé váltak, heti rendszerességgel. Alig vártuk, hogy minden csütörtökön együtt pálinkázzunk a kamera előtt. Na és ez olyan volt számomra a fölismerés tavaly évben, hogy erre nincs szükségem. Nagyon kedves ember, és a mai napig tartjuk a kapcsolatot, és egymásnak segítünk, de erre, hogy együtt pálinkázzunk, maga ez az energia. És ez olyan volt, aminek az átértékelése, és hogy képviseltem ezt, egy felszabadító erő volt, hogy wow, ezt megléptem. És konkrétan idén pár pohár italtól eltekintve nem alkoholizáltam, és ez is nagyon jó, hogy iránymutat, az irány, milyen irányba tartok. Igen, egyébként nagyon érdekes, hogy mielőtt elkezdtem aktívan figyelni az életközépi válság kapcsán befelé, volt egy-két olyan dolog az életemben, amivel nem tudtam mit kezdeni. Mondok egy-két példát, például akár a társas kapcsolatok, amit meséltél, akár például a barátok. Hogy voltak olyan barátok, vagy haverok, akik akár egyetem eleje óta nagyon régi kapcsolatok, több mint 20 éves ismerettségek, barátságok, haveri kapcsolatok. És vagy szépen maguktól elhalványultak, vagy elkoptak, vagy én tudatosan távolodtam el. És ez egy rossz érzés volt, amíg nem kezdtem el ezt így tudatosabban figyelni, mert kicsit olyan úgy éreztem magam, hogy ez egy ilyen árulás, vagy nem is tudom milyen érzés, hogy én éreztem azt, hogy már nincs szükségem mondjuk egy adott haverságra, vagy barátságra, és még lehet, hogy azt is meg tudtam volna fogalmazni, hogy miért nincs, de nem akartam kimondani, vagy akár gondolati szinten is ezt így magamnak kijelenteni, mert azzal tényleg úgy éreztem, hogy ez egyfajta árulás, mint hogyha azt az elmúlt sok év haverságot, barátságot így kidobnám a kukába, és így ilyen önző módon, vagy nem is tudom. És ez egy ilyen rossz érzés volt. De mondok egy másik példát. Ugye említettem, hogy volt egy 2 éves aktív buddhista tanulmányom, ami egyébként egy 3 éves képzés, és én már a második év közepetáján éreztem azt, hogy valahogy már nem működik ez nekem, vagy nem fekszik. És nem az alaptanítások, nem a szemlélet, mert azokat a mai napig nagyon közelállónak érzem, de valamit éreztem. És itt megint csak bejött ugyanaz az érzés, ami az előbb említett példánál, ilyen haveri meg baráti kapcsolatoknál. Azt éreztem, hogy de hát, hogy most ez milyen dolog, hogy én ezt akkor mégse folytatom. Milyen dolog, hogy nem fejezem be. Mit fognak szólni? Mit fog szólni ott a mester, mit fognak szólni nem tudom én, a családtagjaim, a barátaim, az ismerőseim, mit fognak szólni, hogy én ezt így félbe hagytam, vagy hát nem félbe, de hogy abba hagytam, nem fejeztem be. És én akkor erről beszéltem a coachommal, egy önismereti terápián, és ezzel foglalkoztunk, hogy milyen érzéseket kelt bennem az, amiben most vagyok, vagy hogyha aktívan beleélem magam, hogy azt megléptem, na ott milyen érzések jönnek be, vagy milyen színeket látok, vagy most tök mindegy. Tehát megnézni azt, hogy a 2 állapotot, és utána már meg tudtam fogalmazni, hogy miért engedem el akár azokat a kapcsolatokat, vagy akár azt a tanulmányt. És aztán én akkor jöttem rá, amire az előbb beszéltél, hogy ez a görcsösség, ez a mindenáronság, ennek az elengedése, és az, hogy megengedem magamnak, hogyha én valamit nem akarok, akkor azt, és tudom, hogy miért nem akarom, és tudom, hogy az engem már nem szolgál, vagy
vagy nem az adja az egyensúlyt, akkor én azt igenis engedjem meg, hogy azt elengedem. És ilyenkor mindig van egy pici ilyen, van ez a kifejezés, hogy ilyen gyász érzet, mert hogy valamit lezársz, valaminek vége, lehet az egy emberi kapcsolat, lehet az egy párkapcsolat, lehet az egy életesemény, vagy tanulmány, vagy munka, vagy bármi. Nyilván ott van egy ilyen gyászérzés, ami most nem feltétlenül olyan, mint egy hozzátartozó elvesztése, de mégis egyfajta hiány lép fel ott, viszont hogyha én azt tudom, hogy miért tettem meg, és tudom, hogy utána miért lesz nekem jobb, akkor ezeket meg kell tudni tenni. Nehéz, de meg kell tudni tenni. Olyan jó, hogy említetted a gyászt, mint szó. Ez csodálatos, mert pontosan ez az, ami nagyon sokaknál igazán nehézzé teszi ezt a változást, ugyanis tényleg ebben az élet középválságban magunk mögött hagyunk valamit, az énünknek egy részét, vagy az énünk bizonyos részeit, és ezek már a múlt lesznek. Amik tanítóink, hogy ebből tanultunk, és csak feljebb és tovább, de ezeket a részeket el kell engednünk, meg kell gyászolnunk, és ez nekem tényleg ugyanez volt. Ezen keresztül mentem, akár csak ez a rendszeres italozgatása, valahova tartozás, egy közösséghez tartozás, ez a legnehezebb, amikor van egy baráti kör, és együtt tisztok, és alapvetően azt elengedni, az én tudatot, hogy én az voltam, és már nem vagyok az. Szerintem ez nagyon nehéz, és elengedni azt például, hogy én a munkahelyemen egy adott pozícióba dolgoztam, és az az énemnek egy része volt, hogy én projektmenedzser vagyok, én folyamatgazda vagyok. És mit fognak szólni, hogyha én jövő hónaptól a LinkedIn-emre azt teszem ki, hogy coach és terapeuta. Mit gondolnak majd az emberek itt? Ez is szerintem nagyon fontos, hogy elengedjük azt, hogy a külvilág mit gondol. Elengedjük azt, hogy a külső körülmények határozzák meg, hogy ki vagyok én, és mit cselekedhetek. Ez azt gondolom egy nagyon fontos kulcsa a sikeres folyamatnak, már hogy kibontsuk az önvalót. És a gyász, vagy ez az elengedés, mert tényleg ez egyfajta elengedés, megengedés és elengedés, ehhez kapcsolódik az, hogy amiről beszéltünk, hogy ugye különböző életszakaszok vannak, és ezekben mindegyikben megvannak a pozitívumok, az ajándékok, a lehetőségek, megvannak a nehézségek, meg elakadások. De ugye ezek az életszakaszok az ember élete során nem ilyen teljesen szervesen elhatárolódó, ilyen silóban működnek, ilyen tényleg külön szeletekként, hanem ezek mind összefüggnek, és van egy folyamat, valamilyen görbe, valakinek szépen exponenciálisan fölfele halad, van akinek lefele, van akinek meg hullámzik. Gondolom a hullámzás a leggyakoribb. De hogy minden életszakaszváltásnál az a nehéz, hogy az új helyzeteket, az új célokat, az új problémákat, az új lehetőségeket az előző életszakasz alapján akarsz megoldani, meglépni, elérni, megfejteni, észrevenni, stb. De az már nem megy, mert te közben változtál. Meg a mechanizmusaid is változtak, meg egyébként a tudatosságod is jó esetben nagyobb lett, vagy a megértésed, tehát jobban érted magadat, a külvilágot, a világot, stb. És nyilván ez minden életszakaszváltásnál megvan, csak ebben, tehát mondjuk egy felnőtt korban, vagy egy érett felnőtt korban ez a megértés, vagy ez az értés, vagy ez a tudatosság, ez sokkal nagyobb, mint a korábbi életszakaszokban. És ilyenkor még inkább arcul csapja az embert az a felismerés, hogy te nem tudod az eddigi mondjuk az előző életszakaszokban alkalmazott módszereiddel, meg gondolataiddal, meg mechanizmusaiddal nem tudod a mostani helyzetet kezelni. Itt most más eszköztárra van szükség, más célokra, más gondolatokra, más hozzáállásra, magaddal szemben egy nagyobb megengedésre, stb. És szerintem ez egy nagyon fontos lecke, meg útravaló mindannyiunk számára. És a másik pedig az, hogy ez nem azt jelenti, hogy az előző életszakaszok mind rosszak, és hogy amit akkor csináltam, meg ahogy csináltam, az nem jó, mert most jó, mert igazából azért lett most jó, mert azokat úgy csináltam. Tehát, hogy azok viszont mind kellettek ahhoz, hogy most itt legyél. Az itt, az belül, meg fizikailag mindenhogyan.
Tehát, hogy azért tudsz te most így gondolkodni, meg működni, mert a múltban tanultál, hibáztál, falnak mentél néha, voltak kudarcaid, sikereid, stb., de minden kellett ahhoz, hogy te most azzal az élettapasztalattal, jó esetben bölcsességgel rendelkezz, hogy ezekkel szembe tud nézni. Igen. És itt, ha valaki már akcióra szánja magát, valamit tenni akar, valamit változtatni akar, igazából életkortól függetlenül szerintem mindegy az, hogy ezt 35 évesen teszi, vagy 50-55-60 évesen teszi. A lényeg az, hogy őszinte magához és beleáll. Igazából itt eszembe jut, valamilyen könyvben olvastam régen, Bronnie Warenek a könyve, életkönyv a címe, angolul Top 5 Regrets of the Dying. Arról szól, ő ápolónő volt egy végstádiumos intézményben, ahol a haldoklókkal foglalkozott, és az azokkal történő beszélgetésekből írta ezt a könyvet, hogy mi az a haldoklóknak az 5 legfőbb bánata, és a leggyakoribb bánat úgy hangzik, hogy bár csak lett volna bátorságom olyan életet élni, amely igaz lett volna önmagamhoz, és nem azt, amit mások elvárnak tőlem. És ez szerintem tök fontos, amit eddig beszéltünk, hogy mi az, amit a környezetünk elvár, és ahhoz képest mi az, amit én belül szeretnék. És sose késő ebbe beleállni és változtatni. Én szerintem ez nagyon fontos, hogy legyek akárhány éves, ha ezt felismerem, és őszinte vagyok önmagamhoz, hogy én ebbe belekezdek. Hány olyan élettörténet van, hogy valaki 55-60 évesen megtanult gitározni, és befutott bluesgitáros lett, vagy zenész, de legyen az előadó. Bármilyen területen sose késő. Ez szerintem fontos. Itt a fordítás egyébként szerintem egy kicsit lehet csiszolni rajta, mert ugye nem bánat, hanem inkább megbánás. Tehát a magyar fordítás az ugye tényleg, hogy a haldoklók 5 legfőbb bánata, de itt a megbánás. És ez így már egyből világosabb is, amit mondasz, mert tényleg arról szól az egész, hogy az ember mit és mennyi mindent bán meg. És hogy mindenkinek van olyan, amit megbán, minden életszakaszban. Igen. Van egy olyan közhely is egyébként, hogy inkább azt bánjam meg, amit megtettem, mint azt, amit nem. Ez nagyon jó. És hogy minden közhelynek azért van valóság alapja. Tehát tényleg, amiről beszéltél, hogy ne abból álljon, lesznek megbánásaink, vannak is, voltak is, de hogy ne abból álljon egy életszakasz, vagy akár a hátralevő élet, hogy keserű megbánások sorozata, hogy bár csak megtettem volna, de féltem, hogy majd mit szól a faluban a szomszéd, vagy mit szólnak a kollégáim, vagy mit szól a párom, vagy a barátaim, meg úgy egyáltalán az emberek mit szólnak. Ugye ez általában a legáltalánosabb, vagy bár csak megtettem volna, de nem volt bátorságom. És hogy egyébként lehet, hogy ez is egy jó gyakorlat, ez most jutott eszembe, hogy van az a gyakorlat, ugye, amikor szembesülsz egy nehéz helyzettel, akár egy munkahelyi stressz helyzet, vagy magánéletbeli stressz helyzet, bármi. És ott egy pillanatra megállsz, hátralépsz egy lépés, kicsit úgy megpróbáld kívülről nézni, és azt mondod, hogy oké, akkor most előreugrok egy évet, vagy 5 az életben. Igen. Elképzeled magad most 1 vagy 5 évvel később, vagy tök mindegy hány évvel később, és és amikor ez megvan, visszatekintesz a mostani helyzetre, és megnézed, hogy az valóban olyan nehéz, valóban olyan nagy szívás, mint ahogy azt most érzed. Tényleg akkora fájdalom, tényleg akkora tragédia, tényleg olyan nehéz. És objektívebben fogod látni. És amikor ilyenre gondolok, hogy mondjuk egy olyan megbánás jön, hogy bár csak megtettem volna, de nem volt bátorságom, szóval, hogy meg kell nézni, hogy mi az, ami miatt nem volt bátorságom. Fizikai akadálya volt, veszély miatt nem volt bátorságom, vagy egyszerűen önbizalom miatt nem volt bátorságom, vagy önbecsülés, ugye az megint egy másik dolog. És hogyha megvannak az okok, ami miatt bár csak megtettem volna, de mégsem tettem meg, mert amik a mert után jönnek, azok megvannak, azokat, hogyha leírod hasonlóan naplószerűen, mint ahogy mondtad, Robi, akkor ez megint csak segíthet abban, hogy elkerüljük ezt a megbánás sorozatot. És ez tetszik ez a technika, amit mondtál, ezt én is szoktam alkalmazni, hogy vizualizáljuk azt, hogy elértük azt a jövőbeli állapotot, ha már látom azt tisztán, mondjuk az én esetemben, hogy sikeres coach és terapeuta vagyok.
milyen tanácsot adnék magammal, a 2 évvel azelőtti önmagamnak, ha mondjuk fölírom, hogy nagyon féltem a kudarcélménytől, vagy féltem az elfogadottságtól, mit tanácsolna az a jövőbeli önmagam? És ezek nagyon jól vissza fognak jönni, hogy a félelmeink igazából csak az egónak a félelmei, aki ragaszkodik az állandósághoz, és fél a változástól, és fél megtenni az első lépést. Ez zseniális, ez a vizualizációs technika, ez egy nagyon fontos eszköz a naplózás mellett. Lekerekítve az elmúlt 80 percet, amit az életközépválságról beszéltünk, elmondható, hogy az életközép nem a végkezdete, hanem a kezdet új formája. Így dől el, hogy a történetünket továbbírjuk-e, tudatosan, bátran, önazonosan, mert a legnagyobb bátorság nem a világot legyőzni, hanem önmagunkat megérteni, önmagunkhoz közelebb kerülni, önmagunkkal szembenézni, változni. Ez az igazi átalakulás. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, hogyha tetszett nektek, és értéket láttok benne, kérjük, hogy osszátok meg ismerősökkel, barátokkal, hogy minél szélesebb körben megismerjék az üzenetünket, és tartsatok velünk a következő adásban is. Sziasztok! Köszönjük, hogy velünk tartottatok, hamarosan új témával jövünk.